polgárváros szívében vagyunk, az úgynevezett Macellumnál vagy húspiacnál. Ez az épületrész, amit most itt látunk a felvételen is, a főút mentén helyezkedik el, a város központjában, nem messze a Fórumtól és az úgynevezett Nagyobbik közfürdőtől. Az épületet több alkalommal érintették ásatások, először 1884 és 89 között. Ez alkalommal sikerült az épületet azonosítani, tehát akkortól tudjuk, hogy itt egy piacról, egy húspiacról, egy úgynevezett macellumról van szó, és ekkor került sor a legtöbb helység feltárására. Ezt követően még 2 alkalommal volt nagyobb kutatás, legutóbb 1965-ben. Ha belépünk a húspiac területére, ami elsőként szembetűnik, az a rengeteg kis falacska, amely mind egy-egy kis bolthoz tartozik. Körben az épületben tehát kisebb boltok sorakoztak, ezeken a felvételeken, képeken most éppen ezeket a boltokat láthatjuk, még az egész épületegyüttes közepén egy nyitott udvar volt, közepén pedig egy kör alakú épülettel, az úgynevezett tolosszal, erre később még visszatérünk. A számos kis helységbe nagyon széles küszöbkövön keresztül lehetett bejutni, amely tulajdonképpen az elzárható ajtóknak adott helyet. Ezeket a helységeket mind-mind csatorna kötötte össze a kinti utcával. Ennek a csatornának egy részletét látjuk itt most. Sajnos a legtöbb eredeti kőlap már megsemmisült, úgyhogy ezeket a helyreállítás során pótolták, és ez a csatorna vezette ki a piacon keletkezett szennyvizet a következő utcának a csatornájába. Ugyanis itt nyilvánvalóan a legkülönbözőbb árukat árusították és kínálták a vásárlóknak. Ezekben a helységekben, kisboltokban elsősorban inkább élelmiszereket, zöldséget, gyümölcsöt, húsféléket árusítottak, de természetesen a ásatások tanúsága szerint másféle termékekkel is kereskedtek, ékszerrel, ruhaneművel, illetve az egyik helységben egy kis sütőkemence pedig arról tanúskodik, hogy valószínűleg lacikonyha is működött az épületben. Itt láthatjuk ezeket a küszöbkör részleteket is, amelyeken a vájatok arról tanúskodnak, hogy elzárható, tolható fajtóval lehetett őket bezárni éjszakára. Szintén felhívnám még a figyelmet itt azokra a vörös csíkokra, amik a falakon látszanak, amelyek egyértelműen jelzik, hogy viszonylag alacsony állapotban kerültek elő, ugyanis ami a csík alatt van, az az eredeti, és ami felette, az pedig a helyreállítás. És itt pedig azt a rekonstrukciós kisfilmrészletet láthatjuk, amely alapján el tudjuk képzelni, hogy hogyan is nézhettek ki ezek a kis bolthelységek, amelyek ezt az udvart szegélyezték. Hogyha elindulunk a főút felé, vagyis magának az épületnek a főbejárati, főhomlokzati része felé, akkor ismételten boltokat látunk jobbkész felé, többek között már helyreállított küszöbrészletekkel, illetve nagyobb helységeket, ezek részben feltétlenül raktárként vagy irodaként is funkcionálhattak. Lassanként megérkezünk a főbejárati részhez, amit ezen a kisfilmrészleten szintén jobban lehet érzékelni, hogy hogyan is nézett ki az a folyosószerű főbejárati rész, ahol a falakon feltetően még grafitók is voltak, és itt lépünk ki tulajdonképpen a főútra, arra az észak-déli főútjára, a város legfontosabb főútvonalára, ami tulajdonképpen nem más, mint a Szentendrei út őse. Itt lehetett tehát megközelíteni az épületet. Az utat, itt látjuk is, 2 oszlop jelzi, hogy mind a 2 oldalán oszlopsor szegélyezte. Ez azt jelenti, hogy mindenféle időjárási viszonyok között a gyalogosok védve voltak, tehát az út 2 oldalán árkádszerűen lehetett sétálni, és mind a 2 oldalán, az egyik oldalon tehát az említett piac, a másik oldalon pedig itt látjuk is a falacskákat, amelyek behúzódnak a Szentendrei út alá, végig-végig boltok szegélyezték, tehát egy igazi sugárútként kell ezt az utat értékelnünk, egy szép egyenes, nyílegyenes útvonal, több méter széles, eredetileg kőlapokkal burkolt út, és ez volt tulajdonképpen az a főútvonal, ami összekötötte a mai Flórián téren található katonai tábort és az északra található Szentendrei, latin nevén Nucisia Castra területén található táborral. Hogyha egy kicsit még körbe tekintünk, akkor ezt a főbejárati részét látjuk a piacépületnek, és visszafelé sétálva pedig egy kicsit közelebbről is szemügyre vehetjük az épületegyüttes közepén álló kereképületet, a már többször emlegetett toloszt. Ebből sem sok maradt meg az utókor számára. Láthatjuk alul ezt a lilásvörös csíkot, ami tehát ismételten azt jelzi, hogy mi az, ami eredetileg
rendelkezésre állt, vagy mi került ebből elő az első ásatások során, és minden, ami fölötte van, az már rekonstrukció. Ebben a formájában, ahogy most látjuk ezt az épületet, 1965-ös feltárás után lett rekonstruálva, és azt tudjuk, hogy funkcióját tekintve nagy valószínűséggel a piacfelügyelő kis székházaként működött, illetve innen került elő 16 darab kő és ólom súly, azok a hivatalos súlyok, amelyeket itt őriztek annak érdekében, hogy az esetlegesen felmerülő vitákat egy hivatalos, hitelesített súlyrendszerrel tisztázni lehessen. Nem tudjuk pontosan, hogy hol volt a bejárata ennek a kis épületrésznek, de nagy valószínűséggel inkább ebből az irányból, ahol most is látjuk, tehát kelet felől. Itt most még néhány részletet látunk ebből a kerek épületből. Nagyon érdekes és fontos díszítő elemei voltak ennek a kis kör alakú épületnek, ennek a tolosznak, azok a féloszlop részletek, amelyek szintén a 60-as évekbeli ásatásból kerültek elő, és amelyeket rekonstrukcióként ráépítettek magára az épületre, valószínűleg ezek díszítették kívülről magát, azt a kis kerek épületet. Gyakorlatban tehát ez a kis tolosz, ez a kis központi épület nagyon fontos eleme volt a piacnak, ami egyébként nem sűrűn fordul elő a nyugati provinciákban. Ez a kis rekonstrukciós film mutatja tehát ismét, hogy nézhetett ki fénykorában a Krisztus utáni 3. század közepén. Ez az épület építését is nagyjából erre az időszakra tehetjük, és nagy valószínűséggel az ekkor itt regnáló helytartó Publius Cosinius Felix adományozta a toloszt az épülettel együtt a közösségnek.